Sziasztok! A párhuzamos idősíkokra most láthattok egy nagyon jó példát, hiszen az előző videóban már láthattátok, hogy hogyan készült el a Bruzélával a belga búzasör, és közben meg még csak most készül, miközben előkészítem a Fermzillát, mivel ezt a sört már ebben fogom erjeszteni. Úgyhogy ebben a videóban egyrészt magáról, a Fermzilla 3.2-es generációjáról lesz szó. Megmutatom, hogy mit tud, miben sokkal több a funkció kínálata, mint egy sima erjesztővödörnek, mennyi mindenre lehet használni. Azt, hogy összesen mennyi mindenre, az ebből a videóból nem fog kiderülni, mert most igazából csak egy sima kotyogóval való normál erjesztést fogok megmutatni, de később majd lesz olyan videó is, ahol például a nyomás alatti erjesztést is megmutatom. Szóval a lényeg, hogy most összerakom, elmondom, hogy mit tud, és aztán, amikor elkészül a búzasör, akkor bele is tesszük, aztán mehet be a korábban készített hűthető-fűthető erjesztő kabinba. Tartsatok velem ma is! Ahhoz, hogy az erjesztő kabinban a keglandos hőmérséklet szabályozónak a szenzora ne a hűtőnek a belső hőmérsékletét, hanem az erjesztő tartály belsejében lévő cefrének a belső hőmérsékletét érzékelje, ahhoz azzal kezdtem a Fermzilla felszerelését, hogy beszereztem a Keglantól szintén kapható egy ilyen egyik végén zárt cső, egy ilyen tömbszelencével. Ez direkt arra való, hogy bele lehet ide a tetőbe fúrt lyukon keresztül bele lehet tenni az erjesztő belsejébe, és ebbe a csőbe lehet majd a hőmérséklet szabályozónak a szenzorát beleengedni, és így valójában ténylegesen a folyadék belsejében lévő hőmérsékletet fogja mérni, és az alapján fog szabályozni. Hogy ezt hogyan szereltem ide bele, azt most megnézhetitek néhány felvételen. A Fermzilla egyik óriási előnye a normál erjesztő vödrökhöz képest, hogy az alja az ugye nem lapos, hanem ilyen tölcsér alakú, és így ebben a tölcsérben itt gyűlik össze, amikor ugye az erjesztés végén az élesztő abba hagyja a munkát, akkor lesüllyed a sör aljára, és ez az ilyen tölcséres kialakítás lehetővé teszi, hogy itt alul egy helyen jöjjön össze az élesztő, és az, ami igazán jó benne, hogy ide egy ilyen nagy pillangószelepen keresztül fel lehet szerelni egy ilyen gyűjtő edényt tulajdonképpen, mivel ezt a pillangószelepet az erjesztés során nyitva kell tartani, ezért tulajdonképpen az élesztő maga az itt ebben az alsó tartályban
gyűlik össze, és utána a pillangószelep elzárásával ezt a tartályt ki lehet venni, és el lehet távolítani úgy az élesztőt, hogy tulajdonképpen ahhoz nem kell kinyitni az edényt, és a tiszta sör marad csak benne, ezt majd látni fogjátok az erjesztés végén, ez egy nagyon okos dolog, és utána ráadásul ebbe a tartályba ehhez van külön tető, ezt le lehet zárni, és azt az élesztőt el is lehet tenni akár egy következő felhasználás céljára, de például ez az alsó tartály arra is jó, majd mindjárt felszerelem is megmutatom, hogy ugye ezt a nagy szelepet el lehet zárni, és akkor ezt a tartályt le lehet venni, és ebbe például hideg komlózni is lehet, tehát ebbe bele teszed a komlót, ide visszateszed az aljára, és akkor rányitod a szelepet, akkor megint megtelik sörlével, és tulajdonképpen ezáltal bekerül a sörbe a hidegkomló, és anélkül, hogy ki kellene nyitni a tartály tetejét, meg még egyébként többféle felhasználási lehetősége is van azáltal, hogy ez így van kialakítva. Ebben most nem megyek bele, mert ahogy mondtam, ebben a mai videóban az összes funkcióját nem fogjuk megnézni, csak első körben azt, hogy hogyan lehet vele egy normális, hagyományos módon egy kotyogóval nem nyomás alatt terjeszteni. Most gyorsan összerakom magát a pillangószelepet is, meg rá ezt a gyűjtőtartályt is, ilyen 3 rétben hajló ilyen bilincsekkel lehet felszerelni, és a pillangószelep és a Bruzilla és a pillangószelep és a gyűjtőtartály közé is ilyen szilikon tömítések jönnek. Azt ajánlja a gyártó, hogy a tömítéseket mindig érdemes valami fajta szilikonzsírral vagy ehhez hasonló dologgal egy kicsit finoman bekenni, hogy ne tapadjanak oda, jól el tudjanak helyezkedni és jól tömítsenek. Nem kell sok, nagyon kevés elég, éppen hogy csak a felülete sikamlóssá váljon, és egyébként ugyanezzel a szilikonzsírral érdemes ennek a tartályfedélnek is ezt a piros gumi tömítését egy kicsit bekenni, mert ez nagyon szorosan illeszkedik a tartálynak a szájába, majd mindjárt mutatom, és ahhoz, hogy szépen ne forduljon ki a helyéből, és szépen becsusszanjon a helyére ez a fedél ezzel a gumikarika tömítéssel, ahhoz jó, hogyha így egy kicsit ilyen sikamlóssá van téve. Na, felszereltem, itt a 2 bilincsel rászorítottam, ügyelni kell rá, hogy véletlenül se gyűrődjön össze a tömítés, ugye ezt segíti a szilikonzsír is, és most kinyitottam a pillangószelepet, megmutatom így belülről az edény száján keresztül, látod, hogy most itt nyitva van az a szelep ott középen. Ennek a karnak a vízszintes beállításával pedig be lehet zárni. Láthatod, most pedig zárva van. A Kegland azt tanácsolja, hogy minden összerakás után érdemes egy kis folyadékteszttel meggyőződni róla, hogy sehol nem folyat. Ugye ezek egyébként ilyen normál üdítős kupaknak megfelelő kupakok. Ide lehet különböző gáz meg folyadék szelepeket is rászerelni, majd azt is mutatni fogom ennek is a nyomás alatti erjesztésnél, meg a széndioxid, palackos széndioxid használatánál lesz jelentősége. Most mi ezt nem fogjuk használni, ezeket a dolgokat, de minden esetre legyen rendesen az is ráhúzva. Ja, igen, akkor ezt megnyitjuk. Így most ennyi víz elég is ahhoz, hogy meg tudjuk nézni, hogy itt a bilincseknél, illetve itt a kupakoknál folyat esetleg. Hát én úgy látom, hogy nem, és itt közben azt is megfigyelhetjük, hogy milyen jó minőségű
rozsdamentes acél, ez az összes bilincs is, meg az összes csavar, meg minden, szóval na, ezen sem spóroltak, de hát szerintem ez így helyes, hogy ha már egyszer az ember kiad egy nagyobb összeget egy erjesztőre, akkor az legyen igazán jó minőségű. Ja, és ha már a kiadásról van szó, ez is kapható a Hopline-nel, ahonnan a sörhöz az alapanyagokat is beszereztem, meg a Bruzilla is, tehát náluk az összes Kegland cuccot meg tudjátok venni. Berakom a linkjüket a leírásba, én az előző sörhöz például az alapanyagot is tőlük vettem. Na, közben meg elkezdett esni az eső, meg szerencse, hogy itt van az udvarban ez a tető. Ez alatt szoktam az ilyen dolgokat csinálni. Amíg hűl, már 36 foknál járunk, addig gyorsan megcsinálom a fertőtlenítését a Fermozillának. Méghozzá ezt a Kegland gyártmányú Stellar Sun fertőtlenítőszert fogom használni. Ez tulajdonképpen egy foszforsav alapú fertőtlenítőszer, a legnagyobb része foszforsav, és olyan, hogy nem kell kiöblíteni az edényt utána, hanem át kell vele öblíteni, és ki kell belőle önteni, és legalább 5 percig kell állni hagyni, és akkor utána ennyi, nem kell kiöblíteni. A felhasználása úgy történik, hogy 1,5 ml-t kell ebből 1 liter vízhez adagolni, és úgy fejti ki a megfelelő fertőtlenítő hatást, úgyhogy most csinálok 1 liter ilyen oldatot, és az is jó benne, hogy ez nem romlik meg, tehát utána ezt az 1 liter oldatot, abból ami marad, azt beleteszem egy valami PET palackba, és legközelebb ugyanúgy tudom majd használni, úgyhogy nagyon takarékos. Az ilyen foszforsav alapú szereket mindig úgy kell adagolni, hogy először a vizet kell beletenni az edénybe, és utána a vegyszert, ugye arról volt szó, hogy 1,5 milliliter, és természetesen, mivel ez egy mérgező és maró anyag, gumikesztyűt kell használni. Ugye azt már az előbb leellenőriztük, hogy sehol nem folyat. Ráteszem a kupakot, bele teszem a potyogót, ezt is ráhúzom, és egyszerűen, így ahogy van, összerázom az egészet, hogy mindenhol érje a vegyszer. A potyogó az folyat persze. Így. És így most mindenhol érte a vegyszer, ahol kell. Most így hagyjuk egy 5-10 percet, és utána kiöntöm belőle vissza ebbe az edénybe, aztán elrakom majd egy PET palackba, és magát a fokolót és a mérőhengert is kifertőtlenítjük ezzel a szerrel. Először mérünk egy ballingot, a csapot és a csapra tett csövet is lefertőtlenítettem. 12, az nekünk nagyon jó, a színe szerintem nagyon szép, és akkor most jön az, hogy ide teszem alá a Fermozillát, és beleengedjük az egészet, sőt, mivel ugye ez is ki volt fertőtlenítve, ezt is nyugodtan vele lehet önteni. Hogyha így egy kicsit ilyenkor csobog, az nem olyan nagy baj, mert úgyis szeretnénk egy kis oxigénnel dúsítani az élesztővel való beoltás miatt, és ahogy mondtam, én most ehhez egy folyékony élesztőt használok, ezt a Yeast Flow Wheat in a Minute, ez direkt búzasörhöz való, ezt is lehetett választani a Hopline
belga búza sör csomaghoz, így egy kicsit drágább, de elvileg a folyékony élesztővel egy kicsit jobb lesz, meglátjuk. A folyékony élesztőhöz vannak praktikák, hogy hogyan érdemes előkészíteni, de én most nem fogok ezzel szórakozni, hanem a legegyszerűbb megoldást választom, és egyszerűen így felráztam, már néhány órája kivettem a hűtőből, felmelegedett szobahőmérsékletűre, és egyszerűen csak hozzáöntöm. És így most jól el is keveredik. Na most jön az, hogy a kotyogót feltöltjük, de nem vízzel, hanem etilalkohollal. Az etilalkohol ugye nem mérgező, viszont azért jó a víz helyett használni, mert hogyha esetleg valamiért túlhabzana, teljesen felhabzana a kotyogónak az aljáig, és belemenne a kotyogóba az élesztőnek a habja, majd utána azt visszaszívná, ami benne van a kotyogóba, akkor, hogyha abban víz lenne, és már ki tudja, egy hetes víz, akkor az fertőzést okozhatna a sörbe, hogyha visszaszívódik. Így viszont az etilalkohol az semmiképpen nem okoz problémát, még akkor se, hogyha bejut az erjesztőbe, mert hát legrosszabb esetben mi történik? Hát egy kicsit nagyobb lesz a sörnek az alkoholtartalma tőle. És hát ugye láthattátok az erjesztőkabin készítő videóban, hogy ide szereltem fel ezt a Kegland hőmérséklet vezérlőt, és ennek van egy ilyen kis szenzora, amit ugye lehetne itt is bent tartani valahol a hűtőben, de hát akkor a hűtő belső hőmérsékletét mérni, ami igazából számunkra nem előnyös. Így viszont ebbe a kis fémcsőbe bedugva, aminek ugye az alja az zárt, ami belóg a sörbe, ide teljesen az aljáig lenyomva, így valójában a sör belsejében, az erjesztő tartály belsejében lévő hőmérsékletet fogja folyamatosan mérni, és így teljesen pontosan fogja tudni vezérelni a hűtést, illetve a fűtést, hogy magának a sörlének a hőmérséklete legyen a beállított értéken az erjesztés közben. És tulajdonképpen annyi csak a feladatunk, hogy a hűtőnek a villásdugóját ide a kékbe dugjuk, a hűtő már el is indult, a fűtőszálnak a villásdugóját pedig ide a pirosba, bár valószínűleg most fűtésre nem lesz szükség ennél az erjesztésnél, és akkor innentől kezdve az történik, hogy a hűtő elindult, elkezdi lehűteni magát, és ugye mivel itt bent a sörben van a szenzor, amikor a sörlének a hőmérséklete ott a közepében is eléri a 21 fokot, akkor szépen lekapcsol a kontroller, és mindig csak annyit fog működni, amennyi szükséges ahhoz, hogy tartsa ezt a hőmérsékletet. Ennyi az egész, úgyhogy most az első 4 napra tulajdonképpen nincs más dolgunk. Becsukom a hűtőt, aztán hagyjuk, hogy megtörténjen, aminek kell. Természetesen rá fogok nézni majd még közben is, és nektek is megmutatom, hogy mi történik. És itt már látszik is, ahogy szépen megy lefelé, üllepszik le a benne lévő trutymó ide alulra. Ez nagyon jó lesz, mert ezt majd a végén a palackozás előtt levesszük, és akkor itt ezt a sok trutyit nem kell már kerülgetnünk majd a palackozás során. Itt látszik rajta, hogy ugye itt a hópihe látszik, tehát hűtőüzemmódban van, a wifi kapcsolat megvan, tökéletes a dátum,
15 óra 47, hát olyan 10 óra körül álltam neki a sörfőzésnek, és így kevesebb, mint 6 óra alatt jutottam el odáig, hogy már bent van az erjesztő itt a helyén, és úgy, hogy közben folyamatosan videóztam, tehát ez maximum 4 óra lenne ez az egész folyamat, hogyha nem csináltam volna közben videót. És azt már most el tudom mondani, hogy baromira tetszik, hogy ez átlátszó. Ugyan igazából lényegtelen, mert attól, hogy látom, hogy zajlik az erjesztési folyamat, attól nem változik semmi a lényegét tekintve, de mégis fogom nézegetni. Persze lehet, hogy majd a nem tudom hányadiknál már nem nézegetem, de most így tetszik, hogy látni fogom, ahogy az élesztő majd itt megnövekszik, felszaporodik, aztán az is látszik majd, amikor már végzett, és akkor elkezd majd lesüllyedni, így meg lehet figyelni azt, amiről eddig is tudhattuk, hogy működik, de szerintem érdekes lesz látni. Ja, és ami még fontos, hogy látod itt a Fermzélennek a tetejébe, itt a középen van egy ilyen, tulajdonképpen egy ilyen biztonsági szelep, ebből különböző színűek kaphatók. Ez a leggyengébb, ez azt hiszem talán 1 báros nyomásra van dizájnolva, egy ilyen rugó ellenében el tudja engedni a nyomást. Ha esetleg eldugulna valahogyan a kotyogó, akkor sem robbanna fel a tartály, hiszen itt ez 1 bár nyomás fölött így elengedi a nyomást, és így biztonságossá teszi az erjesztést. 24 órával vagyunk az élesztővel való beoltás után, és itt látszik, hogy már itt elkezdett felszaporodni, itt alul, itt egész sok van, és akkor ott följebb, itt a tetején, itt még nem igazán jelent meg az élesztő. Ez lassabban szaporodik fel, ez egy viszonylag régebbi folyékony élesztő volt, meg ráadásul nyáron hozta a futár, és benn volt a Fox Post automatába egy fél napot, szóval valószínűleg nem volt ereje telében. Minden esetre most már valamennyire emeli a kotyogót, az előbb már egyet budjant is, úgyhogy azért lassan beindul. Egyébként a búzasöröknél nem is baj, hogy alul van oltva, mert attól jobban termelődnek az észterek, a gyümölcsös íz és illatjegyek, úgyhogy szerintem jó lesz ez. Na most már nagyon szépen működik az élesztő, most tartunk körülbelül 72 óránál azután, hogy ugye beoltottam az élesztővel. Azt láthattátok, hogy 24 óra után még csak éppen, hogy csak elkezdett látszani, hogy az élesztő működik, kicsit lassan indult be. Körülbelül 36 órával a beoltás után már megjelent a tetején a hab, és elkezdett dolgozni az élesztő, elkezdett a kotyogón bugyogni, és akkor most így 72 óra elteltével már nagyon szépen látszik, hogy milyen nagy hab van a tetején, és ott a kotyogón is látszik, hogy szépen eresztgeti ki a széndioxidot, érezni is az illatát, ilyenkor már kellemes. A vezérlő szépen dolgozik, most úgy használom, hogy a fűtés az nincsen engedélyezve, csak a hűtés, amikor kell, akkor elindítja, ilyen naponta 3-4-szer bekapcsol a hűtő egy fél órára, és akkor olyankor leviszi a hőmérsékletet, és akkor onnan elkezd, akkor már lekapcsolt a hűtő, és akkor elkezd szépen fölfelé menni, és akkor 21,3-nál pedig újra bekapcsol a hűtő, de hát ez mondom naponta 3-4 alkalommal van, és akkor így hullámzik így a hőmérséklet, de hát így nagyjából ugye a 21 fok körül lehet tartani, úgyhogy ez így igazából rendben van. Még most 24 óra van hátra ezen a 21 fokon, és akkor utána átállítjuk majd 2 nap 23 fokra. Most még itt hadd dolgozzon. Itt alul meg az is szuperül látszik, hogy egyrészt milyen jól ide az aljába lerakódott az ilyen komló, meg egyéb rittyó, ami ugye bent volt a sörbe. Másrészt meg az is jól látszik, hogy itt is van benne nyilván élesztő ebben a
trutymóban, és ott látszik, hogy milyen szépen szállnak fel a szén-dioxid buborékok, meg egyébként itt, ott a peremnél, oda is berakódott az élesztő, és ott is látszik, hogy ott mennek fölfelé a buborékok. Nos, miután letelt a 4 nap 21 fokon, átállítottam a vezérlőt 23 fokra, illetve 22,8-as célhőmérsékletre, és így nagyjából a 23 fok körül lehet tartani a beépített terrárium fűtőszállal. Már körülbelül 40 óra eltelt ezen a 23 fokon is, és hát amint látod, a sör nagyon szépen erjed, teljesen habos, és látszik, hogy itt a belsejében is ilyen fehéres, ugye úszik benne oldott állapotban az élesztő, mert még dolgozik. Most ezen a 23 fokon elvileg 2 napot kellene tartani, de mivel ennyire dolgozik még az élesztő, valószínűleg egy kicsit lassabban indult be, ugye az elején láthattátok, hogy az első 24 órában nem igazán csinált semmit. Ezért még nem végzett, úgyhogy most nem fogom, mert amúgy a 23 fokon 2 napot kellene tartani, de nem fogom elindítani a hűtést, utána a következő fázis 2 nap cold crash 1 fokon, de ezt nem fogom elindítani most, mert még eléggé dolgozik az élesztő. Itt mutatom, hogy a kotyogón is látszik, hogy még dolgozik, látod, emelgeti, és jön ki a szén-dioxid. Hagyom még legalább 1 napig. Na és aztán, ahogy terveztem is, hagytam még 1 napot 23 fokon, és amikor a vége felé már alig látszott mozgás a kotyogón, akkor elindítottam az utolsó fázist. A receptben, amit én ehhez a sörhöz használtam, az van előírva, hogy a legvégén 2 napot 1-2 fokon úgynevezett cold crash-t kell csinálni. Ezt vagy magyarul hidegtörésnek is szokták mondani. Ez azt a célt szolgálja, hogy az élesztő befejezze a működését, úgymond egy ilyen alvó állapotba vonuljon, és szépen lesüllyedjen az erjesztő aljára a nagyobb része, és így a palackozásra vagy kegezésre kerülő sörben minél kevesebb élesztő maradjon a végére. Ekkor átállítottam 2 fokra a célhőmérsékletet a temperature controlleren, magát a hűtőt pedig a legnagyobb fokozatra állítottam, hogy tudjon ilyen hideget csinálni. Nagyjából ez a leghidegebb, amit ez a hűtő egyébként képes elérni, és közben mutatom, hogy milyen lett a sör. Hát igazából kellett körülbelül 1,5 nap, hogy a 23 fokról ezt a 21 néhány liternyi sörlét le tudja hűteni erre a 2 fokra, és utána még egy 1,5 napot hagytam neki, tehát a 2 fok beállításától számítva 72 órán át tartott a lehűtés, és nézd meg, innen a tetejéről jól látszik, hogy szinte az összes hab eltűnt, hiszen az élesztő abba hagyta a dolgozást, és az ugyan, mivel ez egy belga búzasör, tehát egy witbier, ugye fehér maradt, tehát van benne azért itt a folyadékban oldott élesztő, de azért itt alul jól látszik, hogy milyen sok itt körülbelül idáig volt előtte, és ez az egy ilyen 1,5 centinyi ide bele rakódott az aljába, itt még sűrűbben van. Hogyha még néhány napot hagynám, akkor valószínűleg még több leülepedne, de egyrészt nem akarok többet várni, másrészt az ilyen búzasöröknél egyébként is nemhogy nem baj, hanem egyenesen elvárás, hogy legyen benne úszó élesztő, attól hívják witbiernek, vagyis fehér sörnek. Én korábban, van is erről a videóm, ahol a palackozást megcsináltam, itt meg tudjátok nézni, korábban fél literes üvegpalackokba szoktam rakni a sört, ezután is a sörök többségét abban fogom, de úgy döntöttem, hogy ezt most ebbe a 20 literes Kegland Oxabár polikegbe fogom tenni, méghozzá azért, mert egyrészt a búzasöröknek amúgy is az a jó, hogyha frissen vannak fogyasztva, tehát ha valamit csapoltan akarok fogyasztani, az pont egy búzasör lesz, másrészt amúgy is ki akarom ezt próbálni, úgyhogy a következő videóban meg fogom mutatni, hogy egyáltalán ez mit tud, hogyan lehet használni, és hogyan teszem bele ezt a sört, és hogyan szénsavasítom benne, ez egy következő videó témája lesz. De mielőtt azonban ez eljönne, ebben a videóban, a mostaniban azt még megmutatom, hogy hogyan nyerünk innen az aljáról
egy kis élesztőt, mielőtt az erjesztőből kiszednénk a sört, hiszen ebből az élesztőből akarok elrakni az eredeti kis üvegcséjébe egy adagot, hogy ezt legközelebb is tudjam használni, hiszen azért ezek a folyékony élesztők elég drágák, ilyen 2-3 ezer forint egy adag, úgyhogy most egy adagot kinyerünk belőle. Ez például az egyik olyan dolog, hogy ezt meg tudjuk tenni, hogy itt alul élesztőt nyerjünk belőle. Ez az egyik olyan dolog, amit már ugye ennek a videónak az elején is mondtam, hogy a Filmzillának egy nagy előnye, amit más fajta erjesztők nem igazán tudnak, hogy itt az alján van ez a nagy pillangószelep, hogyha ezt elzárom, akkor ugye ezt az alsó részt, ezt az alsó tartály részt elzárjuk a felső nagy tartálytól, és ezt külön le lehet venni, és akkor itt az aljában lévő élesztőt kinyerhetjük, úgyhogy most ezt fogom csinálni. Először is fogom ezt a pillangószelepet, és elzárom, így. A vízszintes állásban el van zárva, és akkor most ezzel a bilincs meglazításával levehetjük ezt a kis alsó tartályt. Ide tettem már alá egy tányért, mert hát azért valamennyi itt folyni fog, hiszen a pillangószelep, a tartály pereme fölött magában a pillangószelepben is van valamennyi folyadék, és nyilván az ide ki fog folyni. Ehhez már vettem egy gumikesztyűt. Na, látod? Itt valamennyi ide folyt, de nem sok. Természetesen, amit itt láttok, az már minden fertőtlenítve van. A videó elején mutatott foszforsavval fertőtlenítettem ki az összes edényt. Most először megpróbálom így ennek a nagyobb részét leönteni az élesztő tetejéről, minél kevesebb mozgatással. Na, és itt van a sűrűje, abból teszünk ebbe a kis üvegcsébe. A tölcsér is ki van fertőtlenítve. És ezzel a lével felöntöm, hogy tele legyen. Hát meglátjuk, még nem csináltam ilyet, nem nyertem vissza élesztőt, hiszen most használom először a Filmzillát. Meglátjuk, hogy ez így jól működik-e. A következő búzasörfőzésnél néhány hónapon belül kiderül, addig viszont ezt a hűtőben kell majd tartani. Na most jön az, hogy ugye ezt az alsó tartályt is újra kifertőtlenítjük, hiszen ahhoz, hogy ki tudjuk ereszteni a sört, hát többféleképpen lehet, de a legegyszerűbb, hogy itt az alsó nyíláson keresztül leeresztjük a sört a Filmzillából. Ehhez ugye ezt a tartályt ki kell fertőtleníteni, és hozzá ide az alsó kupak helyére egy ilyen bollok csatlakozót, egy apát és egy hozzávaló anyát elő kell készíteni, és ahhoz egy megfelelő hosszúságú csövet, amin keresztül le tudjuk majd engedni az oxebárkekbe a sört, úgyhogy ezeket is most itt gyorsan lefertőtlenítem, hát igazából annyi, hogy így beáztatom egy kicsit ebbe a foszforsav oldatba. Ez ugyanaz az oldat, amit a videó elején a Filmzilla fertőtlenítéséhez készítettem, meg a csőnek a belsejét is kifertőtlenítem, úgyhogy öntök bele ebből a foszforsav oldatból, és az így végig folyva rajta fertőtleníteni fogja a belsejét. És hát ugye azért jó ez a fajta Stellar Sun cucc, mert olyanra van megcsinálva, látod így az üvegbe is valamennyire habos, hogy van benne valami olyan adalékanyag, amitől jobban megtapad a dolgoknak a felületén, és ezért hosszabb ideig
fejti ki a hatását. Nos, a Firmzilla kiürült, a sör bent van az Oxebár polikekben, a hűtőben, szénsavasodik. Rám még vár, hogy ezt elmossam, de a Firmzilla bemutató videó lezárásaként azért nektek elmondom, hogy így, hogy elsőre használtam, nagyon elégedett vagyok vele, és úgy, hogy mondtam, hogy még egy csomó olyan funkciója van, például ide a tetejére szerelhető egy úgynevezett hopbong, amivel hidegkomlózni lehet, meg nyomás alatt is lehet benne erjeszteni, meg ilyesmi. Ezeket mind most be sem mutattam, majd külön videók lesznek ezekről a dolgokról. Ugye most egy teljesen szimpla, kotyogós erjesztést csináltunk benne, annyi extrával, hogy a végén innen nyertem ki élesztőt a következő erjesztés számára. Na, szóval minden esetre én nagyon elégedett vagyok vele, nagyon jó minőségű anyagokból van, semmi problémám nem volt vele, sehol nem eresztett, sehol nem folyatott, elsőre össze tudtam úgy rakni, hogy minden tökéletesen működött. Nekem nagyon bejött az is, hogy átlátszó, és ezért én elég sokat nézegettem, hogy hol tart már, mennyire habos, mennyire bubis. Mivel elég nagy a szája, és itt alul is ki lehet nyitni, ezért a takarításával sem lesz gond, hiszen ezen a nagy száján akár az ember a kezével is be tud nyúlni, és ki lehet mosni. Fontos, hogy teljesen el legyen távolítva az összes élesztő, aztán el fogom fertőtleníteni, és úgy lesz majd elrakva. Na, a lényeg, hogy nekem nagyon tetszik a Firmzilla 3.2, a következő videóban pedig majd megnézhetitek az Oxebár 20 literes polikeget, amiben most tovább tárolódik és bubisodik a sör. Abban a videóban azt az eszközt is részletesen be fogom mutatni. Tartsatok velem majd akkor is, és hogy ne maradjatok le arról, nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel, ha még nem vagytok, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!